Petőfi Sándor, magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Nincs annyi szám, ahányan a szépség gazdag kenyerén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl. És rónasága, mint a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedőink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvemben sírva fakadok. De az arcom víg a bánat idejében. Mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egedben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk. S miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség, halvány kísértete? Föl-föl tűnik, s lebúvik nagy hamar. Ha vert az óra, ott van éjjébe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig küldjük életünk messzét. Saját testvéreink, kik ránk készítik a gyász s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, s arcom szégyenben ég. Szégyenlenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnal még, holott máshol már a nap is úgy ragyog. De semmi kincsért, hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem. Hát, szeretem. Imádom. Gyalázatában is nemzetemet.